Ez micsoda? Gumicukor. Gumicukor, akkor megkaphatom? Nem kincsem, ez középiskolásoknak van ez a gumicukor. Egy péntekre, egy szombatra és egy vasárnapra, azért 3 darabos. Anya, és ez a 7 darabos, ez nekem való? Nem kincsem, ez egyetemistáknak való. 2 csütörtökre, 2 péntekre, 2 szombatra és egy vasárnapra. Értem. Akkor ez a 12 darabos a nekem való, igaz? Nem, Lili drágám, ez a házas embereknek való. Egy januárra, egy februárra. Igazából kitart egész évre, azért 12 darabos. Oké, anya, de hol van az a gumicukor, ami nekem való? Várjál, keresek. Tessék, kincsem, ez a gumicukor neked való. Köszi! És ez hány napra való, anya? Hát, ahogy téged ismerlek, édeslányom, ez 1 napra való.